Sziasztok, én Ghost vagyok, és ez itt most nem egy gameplay lesz, illetve nem egy podcast, hanem egy tutorial videó lesz, mégpedig arról, hogy hogyan szoktam csinálni a videóimat. Nos, ehhez kell nekünk egy Vegas Pro, egy Sony Vegas Pro, illetve esetleg egy Photoshop, ez nem olyan feltétlenül fontos, illetve kell egy Fraps. Én a Fraps-et szoktam használni, ugye itt van. Nos, először be szeretném mutatni nektek, hogy a Fraps az miket tud, szóval a Generalnál van ilyen... Generalnál vannak ilyen beállítások, hogy Start Fraps Minimized. Igazából nem tudom, hogy az mi, nem használom. Fraps Windows Always on Top, szóval hogy ez mindig itt legfölül van, szóval ha megnyitok egy saját gépet, és ezt van kiválasztva, attól még ugyanúgy a Fraps lesz, Fraps lesz felette. Aztán Run Fraps when Windows starts, az azt jelenti, hogy egyből a Fraps-et is bootolja, vagyis hát amikor bootol a gép, akkor elindítsa a Fraps-et is. Ennek semmi értelme, egyébként csak lassítja a gépet, vagyis hát a bootolást lényegében. Monitor Aero Dispot, egy fogalmam sincs, hogy ejtik ki. Szóval ezzel elvileg lehetne felvenni a képernyőt, de hát nekem ez valamiért nem működik. Vagy lehet, hogy csak Win8-on nem megy, ezért én ezzel a nagyon okos HyperCam 3-mal veszem fel. Az utolsó fogalmam sincs, hogy mit csinál. Tehát a következő FPS-nél itt vannak ilyen dolgok, hogy benchmarks, ez igazából én ezt se szoktam használni. Itt ugye meg van adva mindenféle tulajdonság, hogy miket lehet alkalmazni rá, én nem szoktam használni. Aztán itt van egy ilyen overlay, szóval ez azt jelenti, hogy hol írja ki nekünk az FPS számot, vagy pedig el is lehet rejteni, illetve a játék közben is lehet változtatni az F12-vel. Only await overlay once a second, szóval hogy egy másodpercenként frissítse. Azt hiszem. Na mindegy. Következő. Már ezt nem tudom, hogy érti egyébként. Na mindegy. Következőnél. Itt ki lehet, ez a legfontosabb, ez a Movies fül. Itt ki lehet választani, hogy hova mentse a Fraps a videót. Ugye nekem például most éppen amikor Minecraftot veszek fel, akkor ugye látjátok Minecraft. Akkor oda vegye fel. De ezt mindig meg lehet ugye változtatni, illetve innen el is lehet érni azt a mappát. Ugye ebben még nincsen semmi. Aztán itt van egy ilyen kis dolog, hogy Video Capture Hotkey. Most ezzel azt lehet beállítani, hogy melyik gombbal indítsuk el a videót. Én nekem alaphelyzetben F9. Ugye, és én úgy is hagytam, mert ez itt kényelmes. Aztán alatta van, hogy Video Capture Settings. Itt ugye be lehet állítani, hogy hány FPS-sel vegyünk fel egy játékot. Én most jelen esetben 60-ra állítottam, ugye, hogy ne ugráljon. Ugyanis, hogyha például van egy 80 FPS, amit előtte használtam, aztán rájöttem, hogy ez így sokkal jobb a 60-nal. Szóval, hogyha például van 80 FPS-ünk, azt megszokjuk, aztán leugrik 60-ra, vagy az alá, esetleg akkor az eléggé zavaró tud lenni, és ez nem olyan kellemes. Például egy FPS esetében. Aztán itt van egy ilyen, hogy full size, illetve half size. És ezzel igazából annyit tudunk csinálni, hogyha full size-ban van, akkor sokkal szebb és élesebb a kép. Viszont lényegében ilyenkor rögzít full HD-ba. Viszont ugye nagyobb is lesz, szóval kétszer akkora lesz a méret, mint a half size-ban. Ugye a half size az meg csúnyább, de a fele akkora. Loop buffer length, ugye, hogy mennyi időnként bufferelje a videót. Itt én ehhez nem nyúltam hozzá, nekem ez teljesen jó így. Aztán itt van ez a kis dolog, hogy split movie every 4 GB, és ez azt jelenti, hogy 4 gigánként szétvágja, vagyis kezdjen egy új videót. Nos, ez nem ajánlott, ugyanis hát 4 giga az
a Fraps-nél az AVI fájlokban elég gyorsan megvalósul. Közben megnézem, hogy veszi-e. Jó, veszi. Szóval elnézést, csak ez az első ilyen videóm, és nem akarom, hogy fail legyen, szóval inkább megnézem. Szóval, hogy AVI fájlokban ugye nincsen tömörítve, ezért elég gyorsan eléri, és ezért nagyon sok hely kell neki. De hogyha ezt így hagyjátok, hogy ne vágja szét, akkor sokkal egyszerűbb megvágni. Ugye nem kell 600 darabból összerakni egy videót, hogyha esetleg hosszabb. Aztán itt van a hang. Be lehet állítani, hogy felvegye a Win7-nek a hangját, ugyebár ez elég érdekes, ugyanis én Win80 használom és itt is működik, de az van kiírva, hogy Win7 sound. Na mindegy. Ez XP-nél még nem volt elérhető, szóval csak Win7-nél, meg Win8-nál. Meg gondolom talán Vistánál, de szerintem ott se. Na mindegy. Aztán a következő, hogy fel tudja venni a mi hangunkat is. Igen, ez kell általában. Attól függ, hogy milyen videót akarunk csinálni. Mint egy olyan, hogy csak akkor vegye fel a hangunkat, hogyha megnyomunk egy gombot. Hát, nem tudom. Szerintem annyira nem jó ötlet. Itt ki lehet választani, hogy stereo hang legyen, vagy pedig multi-channel. De a stereo azt tökéletesen megteszi. Aztán itt van egy ilyen, hogy hide cursor, vagy hide mouse cursor in video. Ez azt jelenti, hogy elrejtse a egeret, és hát a kurzort lényegében. A nyilat. Ez nem ajánlott, szóval hülyén fog kinézni általában egy videó, de biztosan olyan, ahol ez is jó lehet valamire. Aztán log frame rate while recording. Ez azt jelenti, hogy kiírja ott, vagy ott, vagy ott, vagy ott a FPS számot. Igen, én ezt használom. Az kell nekem egyrészt, hogy lássam, hogy megy-e a felvétel. Másrészt pedig, hogy tudja, hogy mennyi FPS-em is van. Aztán ez a Force Lossless RGB Capture. Ez nem tudom, hogy mi, de elvileg belassítja még jobban. Szóval én nem használom. De nélkül is tök jól meg vagyok. Szóval mehetünk a következő screenshots. Ugye a Fraps-szel nem csak videót lehet rögzíteni, hanem képernyőt is. És gyönyörű szép képet lehet vele csinálni, ugye. Ki lehet vele választani, hogy BMP, JPG, PNG vagy TGA formátumba akarjuk-e menteni. Itt is megadjuk neki a helyet. De ezt nem használom, látjátok, ugye nem is állítottam át. Aztán itt van a Capture Hotkey, ugye az F10. Illetve itt vannak még beállítások. Hogy feltüntesse az FPS számot. Meg hogy megismételje egy adott időnként a screenshotot. Na. Szóval annyi volt igazából a Fraps, aztán a következő dolog az legyen például a Sony Vegas Pro. Na ugye itt is van a Sony Vegas Pro. Én a 10.0-as verziót használom, de igazából az összes jó. Elvileg a 12 az annyira nem. Tehát ki tudja. Én a 10-est használom most, aztán majd lehet kipróbálom a 12-est. Szóval ugye ez kicsit azért bonyolultabbnak néz ki. Szóval először is, ugye mi kell nekünk, ugye a projekt fájlok, de előtte még itt ezt be lehet állítani, ugye itt vannak ezek az ablakok, és akkor itt be van rakva mindenféle dolog, nem. Szóval ide igazából be van rakva mindenféle dolog, először, aztán így elég, hát furán néz ki ugye, az egész, nem úgy néz ki, mint nekem. Most nagyon egyszerű, megfogjuk és kixeljük, és ennyi igazából. Ez csak, igazából ez csak egy apróság, szóval, ugye itt láthatjuk a preview ablakát, ami annyit tesz, hogy meg tudjuk nézni a videó előnézetét, szóval hogy milyen lesz igazából, de a rendes képet, amit ténylegesen a renderelés után kapni fogunk, azt csak akkor láthatjuk, hogyha itt a Project Properties-re rányomunk, és akkor itt
be lehet állítani, hogy igazából milyen minőségben szeretnénk így előlátni. Szóval itt vannak ugye 360p, 480p, 720p, stb. Szóval itt minden megvan igazából, 240p is van. Most nem tudom, hogy kitölt fel még olyanba, na mindegy. Igazából én, amit használok, az a HDV 1080/60i 1440x nem 1400, nem. Hol is van az? Szóval ez az, igen. HD 1080, elnézést egyébként, HD 1080/60i 1920x1080 29,97 század FPS, század, ezt nem kell oda mondani. Szóval 29,97 FPS. Ugye hát ez majdnem 60. Lényegében azt már mutatjuk 60-nak is. Aztán itt a pixel aspect ratio-t azt szerintem hagyhatjuk 1.000000000, ugyanis hogyha kinyújtjuk ilyen HDV 1080-ra, akkor eléggé érdekesen fog kinézni, de ugyebár nem azt fogjuk visszakapni. De vár, igazából tök mindegy, hogy mire nyomunk. Én igazából ezt is használom néha. Vagy azt. Most például teljesen tök mindegy, lehet ez is. Aztán amit én itt átszoktam, a Full Resolution Rendering Quality, azt átállítottam Bestre, ugye. Aztán Start All New Projects with these settings. Az pedig arra jó, hogy indítunk egy új projektet, kezdünk egy új projektet, akkor ugye ezekkel a beállításokkal kezdhetjük, és akkor nem kell ezzel szalakodnunk. Illetve nem is tudom, hogy... Azt hiszem, hogy megváltozott ennek a mérete, és nem tudom, hogy miért. Igen, átállítottam PAL-ra. Mert ugye ez olyan kicsit normális szóval mint hogyha 4.3-as is lenne, de mégis nyújtott képernyő, szóval így szerintem így jön vissza a legnormálisabban, hogy milyen is lesz egy videó. Most, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor el is kezdhetjük a videót. Megfogunk egy videót. Itt van, ugye, itt van nekem elég sok videó. És például menjünk Minecraftba. És igen, látjátok, itt erről beszélek egyébként a sorozatban, hogy borzasztó sok videót veszek fel egyszerre. És ezen kéne változtatni, ugyanis megint 136 giga. És még az első részből sincsenek feltöltve az összes, szóval erre majd valamit kitalálok. Nos, nagyon egyszerűen megfogjuk és behúzzuk ide. Aztán akár be is zárhatjuk igazából. És ugye ide lerakjuk, és itt még tölt egy picit. Ugye a pixeket. Fogalmam sincs, hogy mi az egyébként, de azokat felépíti. Aztán ugye itt egy videó. Nos, itt vannak ilyen dolgok, hogy például nekünk a videó, az csak eddig kell, ez a része már nem. Nos, akkor ezt könnyen meg tudjuk tenni, vagy mondjuk legyen innen, hogy ne kelljen sokáig renderelni. Megfogjuk, ide beállunk, ugye, nyomunk egy S betűt, és szépen ketté is vágta. Látjátok, ez már külön van, mint az. Na most, akkor aztán így is ki lehet jelölni, és így is lehet törölni közülük. Így is ugyebár ugyanaz lesz az eredmény. Aztán ugye itt igazából lehet egy csomó mindent csinálni. Igazából ezeket majd valamikor máskor bemutathatom, ugyanis borzalmasan sok dolgot be lehetne mutatni, és ezt nem akarom olyan nagyon hosszú videóra. Szóval ezeket igazából megfogjuk, kitöröljük, nem kell ez nekünk. Na és mit is csinálunk egy videóval, hogy igazából normálisan nézzen ki, meg stb. Szóval, hogy úgy nézzen ki, mint egy normális videó, amivel foglalkoztak is. Először is, amit nagyon ajánlok, az, hogy megfogjuk, és itt rányomunk erre az Event Pen Cropra. Aztán ugye, mert
Nem. Valamiért nem működik nekem a kinagyítás, és fogalmam sincs, hogy miért. De mindegy, szóval. Erre ugye rányomtunk, és itt látjuk, hogy van egy ilyen cucc így a videónak a szélén, és hát ez csúnya. Nagyon egyszerűen meg lehet oldani, bemegyünk ide az event group-ba, megfogjuk, itt van egy source, és akkor maintain aspect, ezt rárakjuk a nóra, és akkor így kinyújtja végül is a képünket, és nagyon szép lesz. Na, ezek után, igen, ezek után, amit ajánlok még a videóhoz, az, hogy megfogjuk és fédelünk egyet. A fédelés ez ugye azt jelenti, hogy így ugye kivilágosul, meg hát kivilágosul, igen, meg elhalványul a kép. Hogy ezért ne úgy legyen vége, hogy csak mint hogyha elvágták volna, hanem tényleg legyen valami vége. Illetve a hangnál is ugye ezt meg lehet csinálni, és akkor elhalkul meg, behangosul. Most akkor ide beállunk, és akkor meg is nézhetjük, ezzel vagy pedig a space-szel. Na igen, ez most elég érdekesen néz ki egyébként így, hogy ugye ott ennyi a videó, de mindegy, ez ne zavarjon senkit. A hangnál egyébként lehet hangosítani, igazából ez akkor jó, hogyha halk lett a videó, mint az előző videói. Szóval ott próbáltam hangosítani, de hát azért annyira sokat az se segített. Na szóval a következő dolog az, hogy ha ez megvan, akkor itt vannak videó FX-ben ilyen hát effektek, és igazából én innen a levelzet szoktam használni. Innen is a Studio RBG-t, szóval ezt Studio RGB to Computer RGB-t, ezt remélem, hogy úgy kell ejteni, ahogy mondom. Nos, igazából ezt kétféleképpen lehet felhasználni, vagy egy videóra húzzuk rá, vagy pedig az egész trackre. Úgyhogy ha az egész trackre, akkor az összes videó. Hogyha például ilyen szeletekből áll, akkor ott az egész olyan lesz, olyan effektes. Én most csak a videóra húzom rá, igazából teljesen mindegy. Aztán látjátok, hogy ilyen, igazából most pont nem, de nem mindegy. Szóval itt lehet látni, hogy itt vannak ilyen csúszkák, és akkor be lehet állítani, hogy hogy is nézzen ez ki. És igazából ezen lehet látni, hogy olyan kicsit sötétebb lett a videó, és szebbek lettek a színek. És ugye pont ezért kell ez az effekt. Illetve van még itt olyan, hogy color corrector, és én ezt most nem szeretném használni, de igazából ezt is ugyanúgy kell. Szóval ráhúzod, és akkor úgy be tudod állítani. Viszont ne szaladjon túl veletek a ló, mint velem az első Minecraftos hardcore résznél, ugyanis igen, az ott elég érdekesen nézett ki. Nos, hogyha azt hiszem, hogy mindenben meg vagyunk, akkor igazából meg is foghatjuk, és akkor le is renderelhetjük a videót. Én ezt egy effektet szoktam már csak használni, ugye azután a file után, ami történt. Szóval igazából kijelöljük ezt a videót, majd el is mondom, hogy miért. Na. Így. Aztán itt van ez, hogy render as, és erre rányomunk. Kijövünk. Tutorial. Ide elmentjük olyan néven, hogy például tutorial. Ez egyszerű, de akkor legyen az, hogy például azért nem akarom tutorial néven menteni, mert szerintem ezt a videót, amit felveszem, azt is ugyanúgy fogom, és akkor így akkor más. Szóval így egyszerűbb. Aztán ugye itt először is ki lehet választani, hogy milyen formátumban akarjuk menteni. Én jelen esetben VMV-be szoktam. Igaz, hosszú idő meg minden, de ez úgy elég szépen néz ki. Aztán a template nél kiválaszthatjuk, hogy milyen minőségbe. Van egy kis leírás. Én 8 MB per sec, HD 1080p
1080 30p-be szoktam menteni, illetve átállítottam, ugye High Definition-t ezt megtartottam, aztán Pixel Aspect Ratio-t azt átállítottam, vagyis hát úgy hagytam HD 1080-on, ugye itt mondtam, hogy ott az egyes, vagy ez a pálos jó, de a végsőnél ugye ott jó ez a HD. Aztán itt van a Video Smoothness-nél egy ilyen csúszka. Alaphelyzeten 90-en van, én felhúztam 92-re. A bitrate az alapból azt hiszem, hogy 8 megán van, én 30-ra felhúztam, így elvileg szebb lesz a kép. És elvileg nagyobb is lesz a fájl, de mindegy. Aztán itt a Video Rendering Quality-nél beállítottam Best-re, és ez így igazából jó is. Aztán igazából itt van még egy csomó fajta formátum, csak én nem vagyok tisztában vele, hogy ezt hogy is kell normálisan renderelni, hogy jól is nézzen ki. Szóval én most a VMV-t fogom bemutatni. Aztán itt vannak még ilyenek, hogy Render Loop Region Only. Ugye ez azt jelenti, hogy amit kijelölsz, ott azt a loop régiót, vagyis hát igazából itt ezt a kéket, pontosabban, azt fogja csak lerenderelni, és én ezt ajánlom, ugyanis, hogyha valami hülyeség még van így a videó végén, például csináltok egy 10 perces videót, és félrehúztok valami fájt 52 perchez, akkor ugye ne legyen 52 perces sötétség lényegében. Szóval én ezt ajánlom. Aztán a következő dolog, Save Project Markers in Media File. Nem, Stretch Video to Fill Output Frame Size. Én ezt beszoktam pipálni, és akkor végül is széthúzza a videót. És hát megnyújtja. Save Project Markers in Media File. Fogalma sincs. Valószínűleg nem tudom, tényleg. Na mindegy. Aztán, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor rá is nyomhatunk itt, hogy Save. És el is kezdi nekünk renderelni. Ezt ugye szépen megvárjuk. Ez így nagyon jól lemegy. És ezt szerintem ki is vágom. Ugyanis kevésbé érdekfeszítő. Na, szóval most, hogy befejezte a Sony Vegas a renderelést, ugye itt megnyitjuk ezt a mappát lényegében. És itt van a kész videó. Ugye aztán ott van még a Sony Vegasban egy olyan kis gomb, hogy megnyitjuk a fájlt egyből, vagy megnyitjuk mappástól. Igen, vidéki parasztok vagyunk. Illetve van egy olyan, hogy bezárjuk a cancel, szóval lényegében azzal az ablakkal nem foglalkozunk. Nos, én már ezt kétszer felvettem, de mivel először kibaszott velem a Hypercam, és nem vett fel egy lényegében 10-15 perces videót, ezért gondoltam, jó, bemutatom még egyszer, hogy a rendelés végén azután mit csináljunk, hogy mi történik lényegében. Igen, felvettem, aztán pedig lényegében duplán kicseszett velem a program, ugyanis nem vette fel a hangomat, szóval most harmadszorra remélem sikerülni fog. Na, szóval nyissuk is meg, és látjuk, hogy tök szép meg minden. Sziasztok! Üdvözöllek titeket a második résznél, és sikerült visszatalálnom a házamba. Szóval láthatjuk, hogy a 1080p HD minőség az megmaradt, ugye, mint amit a Fraps-szel felvettünk, illetve a Levels miatt nagyon szépek a fények, vagy színek is. Tettem egy felfedezést. És ugye ezért kellett, látjátok, a fade, hogy ne úgy legyen vége, hogy csak így elugrik a hang, meg a kép. Nos, szóval igazából ennyi is lett volna ez a videó. És én így szoktam csinálni a dolgaimat, illetve hát a videókat. Így szoktam csinálni. Nos, lehet, hogy más nem így szokta. Akinek esetleg van más egyéb ötlete, vagy valami hozzáfűzése, attól szívesen várok egy kommentet, vagy pedig egy mailt. Persze természetesen normális kereteken belül. Ezt úgy értem, hogy építőjellegű kritikákat várok, nem pedig azt, hogy szar vagy. Röviden és tömören. Szóval köszönöm a figyelmet, és sziasztok!